Ma indult útjára az a teherautónyi segélyszállítmány, amelyet a Sárospataki Református Egyházközség tagjai adtak össze a Hernád menti árvízkárosult családoknak. A támogatók ruhákat, bútorokat és egyéb tárgyakat, valamint készpénzt ajánlottak fel az árvízkárosultaknak az elmúlt 3 hétben. A Sárospataki Református Egyház tagja is megdöbbenéssel értesültek az árvíz okozta károkról, és jól lehet, ebben a térségben nagyon szegény emberek élnek, de azt tapasztaltuk, hogy a szeretet mindig felülemelkedik a saját nyomorúságon, és a náluknál is nehezebb helyzetben levőknek segítenek. Így várakozáson felül a Református Egyház meghirdetésére mind ruhaadomány, mind bútoradomány, mind pedig pénzbeli támogatás is érkezett az elmúlt hetekben. Az adományokat a Református Szeretetszolgálat szervezésében juttatják el a Hernád menti településekre. Az adott településeken szintén a helyi Református Egyházközség közreműködésével osztják ki az adományokat, a beérkezett ruhákat, könyveket, bútorokat és a készpénzt is. Településeken is a református egyházak lesznek, akik az elosztást fogják végezni, tehát a nagyságrendet még egyelőre pontosan nem tudjuk. Körülbelül egy ilyen 100 emberre biztos rúg azoknak a megsegítetteknek száma, akik ezen a mi gyűjtési akciónkon keresztül fognak támogatást kapni. Tartós élelmiszerre és építőanyagra is várnak a bajba jutottak, de mint a református lelkész elmondta, a tárgyi és anyagi javakon túl a lelki támaszra is nagy szükség van a Hernád mentén. Úgy érzem, hogy elsősorban a biztatás, hiszen ha úgy érzik, hogy ebben a bajban nem maradtak magukra, akkor ez egy lelki erőt ad ahhoz, hogy mind a romertakarításban, mind az újjáépítésnek a lelkesedésére képesek legyenek. Ez egy hosszabb folyamat természetesen, de úgy érzem, hogy ez a szeretet és segítség megmozdulás, ez az első fázis, hogy kitartsanak ebben a bajban, és megújulhasson a házuk, életük. Az adománygyűjtő akciót egy héten hosszabbította meg a Sárospataki Református Egyházközség tekintettel az adományok fontosságára. Még egy héten keresztül fogadjuk azoknak a jó téteményeit, akár anyagi, pénzbeli, akár ruha vagy bútor felajánlást, esetleg építőanyag, élelmiszer felajánlást. A református lelkész arról is beszélt, hogy jó látni, amikor az egyik árvízkárosult térség lakói segítenek a másik elemi kárt szenvedett emberen. Fontos az összetartás, az emberség a nehéz helyzetekben is.